Élethű pilótafülkében gyakorolhattak a képzés iránt érdeklődők ezen a nyílt napon. Nyíregyházán 1968 óta több mint 5000-en sajátították el a repülőgépek vezetéséhez szükséges tudást. A Nyíregyházi Egyetemen felsőfokú szakképzés és alapképzés keretében is zajlik pilótaképzés. Előbbi esetében speciális ösztöndíjat hozott létre az intézmény, amely a februárban kezdő hallgatókat már érinti. A támogatás összege fél évente 1 millió forint. Itt a Nyíregyházi Egyetemen ilyen mértékű ösztöndíjakra a korábbi években nem volt lehetőség, nem volt példa. Nem tudunk arról sem, hogy ilyen nagyságrendű ösztöndíjakat más képzésben az ország más felsőoktatási intézményei adnak el, legalábbis a repülős képzésben biztosan nem. Azért gondoltuk ezt a jelentős összeget megcélozni, mivel nagyon magas tandíjakról beszélünk, hogy azok a hallgatók, akik ebben a képzésben vesznek részt, önköltséges úton végzik tanulmányaikat. Nagyon sokan természetesen felhasználják a diákhitel kettes konstrukcióját, de mivel ezek nagyon magas összegek, több millió forintos összegek fél évente, ezért úgy gondoltuk, hogy ezzel is motiválni és segíteni akarjuk a hallgatóinkat a minél gyorsabb diplomaszerzésben. A pályázók rangsorolása súlyozott tanulmányi átlag alapján történik. Alapvetően 10 hallgató számára hirdettük meg most februártól ezt az ösztöndíjat. Természetesen a legjobb 10 hallgató számára fogjuk tudni ezt biztosítani. Ugye itt két szempontot fogunk nézni, teljesítette valamennyi tárgyat, illetve azon belül pedig milyen tanulmányi átlagot teljesített. Majd a második fél évtől pedig azt is nézzük, hogy ezt a bizonyos ATPL hatósági vizsgát is le tudta tenni. De szeretnék beszámolni még egy hasonló ösztöndíjról, ami szintén felmérő rendszerben kerül majd bevezetésre. A 2024. szeptemberében kezdő úgynevezett repülőmérnöki BSC szakra érkező hallgatóknak is egy hasonló típusú ösztöndíjat szeretnénk indítani. Erről megszületett az elvi döntés, a technikai részleteket pedig hamarosan kidolgozzuk. Az ő esetükben ez 500.000 forintot jelent, majd fél évente, viszont mivel egy hosszabb, 7 éves képzés, itt csak a negyedik vagy esetleg az ötödik fél évtől fogjuk indítani. A Nyíregyházi Egyetem 56 éves tapasztalattal rendelkezik a pilótaképzés terén. A képzésekre 2024. február 15-éig lehet jelentkezni. Az intézmény információi alapján a végzést követően valamennyi hallgató el tud helyezkedni a szakmájában.